Úgy, hogy a többi gyerek is megtanulja. Úgy van, azt is tapossátok össze. Na, várjál, fölemellek. Úgy, jó. Egy környéken lakó nagypapa unokáival közösen érkezett az egyik Csonkaér utcai szelektív hulladékgyűjtő szigethez. Ez a család is fontosnak tartja, hogy rendeltetésszerűen használja a szigetet, ami a közelmúltban esztétikus palánkot kapott. Polgármesteri keretből a képviselő javaslatára három helyen zajlottak a fejlesztések. Azért fontos, ez a három helyszín olyan elhelyezkedésű szelektív sziget köré történt palánképítés, amely mögött vagy környezetében viszonylag nagy zöld terület van, és a többlet hulladék lerakásából következően szemetesedett ez a zöld terület, ez az egyik szempont a kiválasztásnál. A másik szempont, hogy ez hogy fog beválni, ez egy kísérleti üzemben is vagyunk. És a harmadik, ami viszont, hogy valahogyan ezt a kinézetet egy tetszetős formába hozzuk. És egy utolsó, hogyha már ilyen helyre hozom a hulladékot, talán nevel is a rendeltetésszerű használat folytatására. A három védő palánk összesen közel 2 millió forintból készült el, és a környékbeliek nagyon örülnek neki. Az Bárány István sem tagadja, hogy az ő körzetében is sokszor gondot okoz a szelektív szigetek nem rendeltetésszerű használata, de talán ezen is segít egy kicsit a fejlesztés. Ebben a városrészben is gyakran nagy a hulladék termelés. Szerencsére működik itt egy hulladékudvar, nagyon jól használják, de ennek ellenére nagyon sok új lakó jelenik meg, egy átmenő forgalmat, egy átmenő terhelést is elvisel ez a városrész, és azt tudom mondani, hogy van javulás is, de gyakorlatilag nem szabad erről a ügyről lemondani, mert állandóan fejleszteni kell. A képviselő híradónknak elmondta, hamarosan sikeres ciklus zárhat, hiszen sok kisebb-nagyobb fejlesztés valósult meg a 4-es számú választókörzetben. Ennek jó része városi, de volt olyan is, amelyik állami forrásból készült el. Sikerült egy-két útburkolatot is megjavítanunk önkormányzati keretösszegből kitűnően, illetőleg a külső Bácsi úton Kisbácsán a templom, az a Boglárka utca és a Hotinszky utca között elkészült a zárt csapadékvízelvezetés. Ennek még a bevezető nyílásai le vannak fedve, mert az útfelújítással lesznek végesítve, illetve ugyanitt elkészült egy ivóvízhálózat csere, és befejeződött a Mayer Lajos utcának a kerítéstől kerítésig történő felújításának a terve, csapadékvízelvezetéssel, légvezetékek földbesüllyesztésével, új útburkolattal, járdával. Bárány István abban hisz, hogy a sok kicsi sokra megy, ezt az elvet folytatná a következő években is, ha újra őt választanák képviselőnek október 13-án. Egyelőre azonban még az sem dőlt el, hogy függetlenként, vagy valamelyik párt esetleg pártszövetség támogatásával indul az önkormányzati választáson.